Én a zenei szakmába a zeneműkiadáson, a publishingon keresztül integrálódtam. 2014-ben az MZK Publishingnél kezdtem el dolgozni, ott kezdtem a zenei pályafutásomat, és mivel ez egy kis kiadó volt, ketten csináltuk, ezért elég sok mindenre rálátásom nyílt. Ahogy a cég bővült, és ők is elkezdtek hangfelvételkiadással, menedzsmenttel, pályázatírással foglalkozni, és hát mi egyre több részét átláttam így a zenei ipar működésének, és amikor elváltak az útjaink, akkor úgy éreztem, hogy elég szaktudással rendelkezek, szóval nem is kellett gondolkoznom azon, hogy saját kiadóba kezdek. 2019-ben alapítottam a Grapefruit Moon Recordsot. Hát ugye fiatal kiadó vagyunk, tehát 2 éve működünk, úgyhogy valószínűleg amit majd remélhetőleg 10-15 év múlva is létezünk, és amit majd akkor sikernek könyvelek el, az szerintem más lesz, mint amit most, viszont igyekszem minden eredménynek ugyanúgy örülni. Ami számomra kiemelkedő fontosságú volt, az az, hogy már a kiadó első évében vinil kiadást tudhattunk magunkénak, ami később egyébként különleges szerepet kapott, mert az Ethnofil zenekar Azimut című lemezét jelentettük meg vinilen, és később kiderült, hogy ez az Ethnofil munkásságnak a záró akkordja, mert ők nem szűnt meg, csak átalakult. 2020-tól más felállásban Odd-ID néven folytatták a munkásságukat, szóval ez egy szép befejezése lett az Ethnofil zenekarnak, és ezzel a kiadó is hozzájárulhatott ehhez. Illetve én fontosnak tartom kiemelni, hogy azt láttam, hogy 2020-ban elég sok zenekar kicsit elveszítette a motivációját, amit teljesen érthető, és tök büszke vagyok rá, hogy a mi kiadónknál igazából mindenki aktív maradt, és én ezt is eredménynek könyvelem el. Nekem nagyon fontos a tehetséggondozás. Gyakorlatilag már az MZK-s időkben is fiatal kezdőzenekarokat szerződtettem a kiadóhoz, mert fontosnak éreztem, hogy olyanokat is felkaroljunk, akik még nem annyira profitábilisak, tehát üzleti vagy vállalkozási szempontból nem feltétlenül számítanak jó fogásnak, viszont zeneileg olyan ügyesek, hogy megérdemlik a támogatást, úgyhogy az én a mi arcpolitikánk az volt, és a mai napig az, hogy olyan zenekarokat segítsünk, akik ennélkül a szakmai háttér és biztonsági háló nélkül lehetséges, hogy elveszítenék a motivációjukat. Meglepő módon a 2020-as évet így utólag jóra értékelem. Nyilván közben elég nehéz volt, sok bizonytalan tényező volt, azt hiszem, hogy ezt világszinten mindenki elmondhatja magáról, azért a mi szakmánkat különösen érzékenyen érintette. Én leginkább élőzenét játszó zenekarokkal, formációkkal foglalkozom, így nekünk különösen nehéz volt, viszont azt vettem észre, hogy amikor lehetett koncertezni, akkor még több energia szabadult fel a színpadon, és már a zenekarok most már egy próba folyamatnak is, egy közös próbának is jobban tudnak örülni, mert hát ezt addig ugye készpénznek vették, most viszont ez felértékelődött. Sokkal nagyobb hangsúly került a kiadványok megjelenésére, tehát mindenki aktív alkotó munkában volt 2020-ban, és az egyik ügyfelünknek különösen sikeres volt ez az év. Kocsis Bence OIA nevű projektje, azt hiszem, hogy mondható, hogy szintet lépett, és gyakorlatilag sikerre halmozott a maga műfajában ebben a 2020-as évben. Egy 5 Grammy-díjas producerrel, Steve Dabbal dolgozhatott együtt, és olyan sikeres volt a munka, hogy ezt 2021-ben is folytathatják, és Bence tehetségére egyébként a szakma is felfigyelt, úgyhogy ez egy külön jó pont, de egyébként a kiadó tényleg minden zenekara aktív volt. Alapvetően a 2021-es évben is a megjelenésekre koncentrálunk, hogyha az Isten is úgy akarja, és játszhatunk élő színpadokon, akkor nyilván élünk a lehetőséggel, és minden zenekar nagyon várja ezt, de most egy kicsit az online térben kell jobban jelen lenni. Egyébként a kiadónál lévő majdnem összes zenekarnak vagy demók, vagy készfelvételek várják a megjelenést, úgyhogy 2021 is aktív év lesz szerintem.
kiadók eleve önmagukban is fontosak a know-how miatt szerintem. Tehát amit korábban is mondtam, nagyon sok zenekar egyszerűen nem elég kompetens ahhoz, hogy a zenei szcénának azokba a részeibe is belelássanak, amiben nem kell. Tehát a zenészek alkossanak, zenéljenek, próbáljanak, menjenek stúdiózni, és szerintem egy kiadóban lévő szakmai tudás és háttéranyag és segítség ebben nagyon tud segíteni. Az indikre meg azért van szükség, mert ez tartja fenntarthatóvá a zenei sokszínűséget, hogy nyilván egy indie kiadó más szemlélettel válogat ügyfeleket, mint egy nagyobb kiadó, akinek más lehetőségei vannak, úgyhogy mindenképpen szükség van rájuk, ránk.